Puskás Liliana, a Delta Röplabda Sport Egyesület röplabdázója is kipróbálta a Nelumbos Szalon LPG sportkezelését. Most is egy ilyenen vagyunk túl, ez már neked a harmadik alkalom. Milyenek a tapasztalatai? Nagyon szerencsésnek érzem magam, hogy kipróbálhattam 3-szor is ezt az LPG kezelést. Mindenképpen nagyon sokat segített a sportágamban, én ugye röplabdázom. Sokkal jobban fokozta a vérkeringést, és nagyon segített az izomregenerálódásban, ami elengedhetetlen ebben a sportágban. Mit vettél magadon észre egy-egy rész feladat után? Lehet itt látni, hogy egy vákumos kezeléssel megy végig, akár a hátadon, a deréktájékon, a combokon, vádlikon keresztül, ugye Rebeka, aki a terapeuta. Nagyon nyugtató hatása van mindenképpen, és én jobban hasonlítanám egyébként egy sima masszázsra. Sokkal fokozatosabb az egész, és nem kékül be mondjuk utána a hátam, mert annyira megnyomkodták. Én tényleg nagyon tudom ajánlani mindenkinek, mert nagyon jó ez a kezelés. Az előző 2 alkalommal, amikor voltál, utána azokat edzés követte, sőt bajnoki mérkőzés is volt, amit megnyert a Delta. Ezeken érezted például esetleg, hogy fittebb vagy, kicsit gyorsabban tudsz mozogni, vagy kevésbé érzed magad leterheltnek egy-egy szituációban? Mindenképpen energikusabb voltam, azt éreztem. Talán az első kezelés után egy kicsit álmosabbnak éreztem magam, de szerencsére nagyon nagy tájékoztatást kaptam róla. Sokat kellett inni, ami ugye alapból elengedhetetlen a sporthoz. Energikusabb voltam, fittebb, rugalmasabb, tehát én azt mondom, hogy nagyon sokat segített.